Szia! Sziasztok! Üdvözöllek, szervusz! Itt beszéltünk meg egy találkozót ma estére. Mi is az apropója? Te itt fogsz fellépni? Nos, igen, életem Mikor legnagyobb lesz ez? zenei eseményére készülünk, egy bemutatkozó estre, ami június 26-án lesz, délután 6 órától, itt a Kultpont kávézóban. Nemrég szerepeltél egy filmben, ugye Cserháti Zsuzsának az életrajzi sztoriát dolgozta ez a film fel, Igen. amiben egy jelentős szerepet kaptál, jól emlékszem, menedzser vagy benne, vagy valaki, aki összever egy wurlicert és apró darabokra töri. Igen. Ugye? Valahogy így van. Igen. Na, Minden dal az életemből egy fejezet. Saját dalok mellett felcsendülnek az én szívemnek nagyon kedves örökzöld magyar táncdalok. Ugye saját szerzeményeid is vannak, népszerű magyar slágerek is vannak, és belekapsz a heavy metal világába? Természetesen. Leülsz a zongorához, ha már itt vagyunk? Leülhetünk? Na, üljünk le a zongorához. Igen. Nem szakarom. Hát ha mondja. Bravúros volt. Nagyon szépen köszönjük. Talán azzal folytassuk akkor, hogy hány órakor kezdesz itt csütörtökön? Délután 6 órakor, Délután 6-kor. és 7 óráig fogunk itt muzsikálni a kedves közönség. Akkor Az Idol Management pártfogásában, ha mondhatom így, működök már tavaly ősz óta, ami nekem egy hatalmas megtiszteltetés, hisz nem akármilyen művészek mellett van ott az én nevem, és nagyon hálás vagyok, hogy meglátták bennem akkor a lehetőséget, és hát itt vagyunk, hogy egy élő zenekaros koncertre készülünk, hogy egy elég komoly betegség után visszatértem az énekléshez, megtanultam újra beszélni, újra énekelni, teljesen az alapoktól, és itt azért elég komolyan szó lesz arról, hogy miként lehet ebből felemelkedni, és a hasznunkra fordítani azt, ami velünk megtört. Hiszen minden része fontos az utunknak, hogyha oda jutunk, ahová szeretnénk. Tehát, hogyha velem ezek a dolgok nem történnek meg, lehet most nem ülünk itt, és nem készülök egy hatalmas koncertre. Beszélgessünk egy kicsit most már a menedzsmenttel is. Nézzük meg, hogy ők mit látnak, ők mit gondolnak rólad, illetve te magad is elmondhatod ott majd, hogy mit gondolsz a jövődet illetően. Jó? Menjünk is. Köszönjük, Csabi, a felvezetést. Ahogy beszélgettetek is a videóban, ugye mi menedzseljük Patrikot, mi egyengetjük az útját. Egy nagyon szimpatikus, nagyon tehetséges fiatalemberről beszélünk, akinek úgy magában az életútja is egy picit ilyen könnyekig ható, hiszen volt egy betegséged, ugye Patrik, ami után újra kellett tanulni beszélni, aztán egy csodálatos felépülés után brutál jól tudsz énekelni. Szerettük volna felkarolni Patrikot, szerettünk volna vele együtt dolgozni. Ennek apropóján már több helyre ment a kiajánlás, falunapok, városnapok, céges, illetve magánrendezvényekre. Viszont 0. lépés mégiscsak ez lesz, hogy június 26-án 6 órától itt a Kultpont Caféban egy önálló zenés, énekes este lesz a Patriknak, egy zenekarral a háta mögött. Ez egy ingyenes rendezvény lesz, pontosan azért, hogy akik nem is ismerték a Patrikot, nem ismerik a munkásságát, egy ilyen rendezvényen belül megismerhessék, hallhassák a hangját neki. Várunk mindenkit szeretettel itt 6. hó 26-án 6 órától a Kultpont kávézóban.